I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Sziasztok! Úgy gondoltam, hogy itt az ideje, hogy padlizsánt neveljünk. Szerintem az egyik legmacerásabb növényeink közé tartozik a padlizsán, vagy más néven tojásgyümölcs, vagy vinette, azt hiszem ezt is szokták még használni, mert egy viszonylag szűk hőmérsékleti tartományba érzi jól magát. Ez a 20 foktól a 35-ig. 20 fok környékén szokott csírázni, és emiatt nem is nagyon érdemes szabadföldi neveléssel próbálkozni, mármint magról, palántáról természetesen igen. És bocsánat, közben elkezdem a vetést, szóval nagyon nincs értelme 20 fok alatti földbe elvetni, viszont mivel nagyon-nagyon hosszú a tenyész ideje, ezért mindenképpen ajánlott február közepén, vagy február végén, esetleg március elején még elvetni. Úgy kell gondolkodni, hogy a csírázási idő az körülbelül egy 20 nap, mire először szüretelni tudunk, az körülbelül pedig egy olyan 140 nap. És közben, mondom, a 20 fokot, a minimum 20 fokot szereti, de hogyha már elindul a termés irányába, akkor meg a 30-at. Én azt mondom, hogy ha nincs üvegházad, vagy egy nagyobb fóliasátrad, nagyon nincs is értelme padlizsánnal kísérletezni, még Magyarországon se. Természetesen például a nevelését én se idekint az üvegházba fogom elkezdeni, hanem be fogom vinni a lakásba. Mert ez egy, mint mondtam, hisztis növény. Közben a vetésről körülbelül 1 cm mélyre vetem, és mindegyik kis cserébe, ezek körülbelül 5 cm-es cserepek, mindegyik cserébe 3 darab magot fogok vetni, és a 3 darab magból egyet fogok megtartani. Ebből már látszik is, hogy 3 darab padlizsánra van szükségem. Annyira nagyon a család nem szereti, csak a feleségem, és neki szeretnék kedvezni egy kis padlizsánnal, hogy tudjon magának készíteni padlizsánkrémet, vagy hogyha éppenséggel jó napon van, akkor én fogok neki padlizsánkrémet készíteni. Szóval a vetése nem túl bonyolult, a csírázása, hogyha biztosítjuk neki a megfelelő hőmérsékletet, megfelelő laza szerkezetű talajt, akkor majdnem mindegyik mag ki fog kelni, és utána már csak nevelgetni kell. Arra kell figyelni, hogy egészen a májusi fagyokig nem nagyon szabad őt kiültetni, mert 5 és 0 fok között teljesen tönkre megy, igazából 15 fok alatt meg sokkot kap a növény, szóval jó eséllyel nem fog fejlődni. És miért gond, hogyha túl meleg van neki? Mert 32-35 fok környékén a virágokat fogja eldobálni, és utána nem fog olyan szép és sok termést hozni. Amit tudni kell, hogy azért önporzó tud lenni, szóval nem is szükséges 3 növény, de hogyha minél több termést akarunk, akkor jó, hogyha van padlizsánunk, amiben úgymond tudunk válogatni, csemegézni. Nem nagyon szeret vízben állni, arra nagyon figyeljünk, hogy egy jó vízelvezetésű talajba ültessük, vagy egy emeltágyásba, vagy egy magaságyásba, vagy egy dombágyásba, ez talán a legideálisabb neki. És a tűzőnapra, mert a másik dolog az, hogy a tűzőnapot is szereti ez a növény. Van több fajtája is, van ez a fekete, és van a fehér, van vékony, nagy. Én azt mondom, hogy talán a legegyszerűbb ezt a feketét kinevelni, viszont a fehérből állítólag, mert én, mint mondtam, nem szeretem, fehérből a padlizsánkréma sokkal finomabb. Mindenkinek csak javasolni tudom, hogy kísérletezzen vele, mert aki szereti, az annak nagy sikerélményt tud adni, hogyha saját maga otthon tud padlizsánt termeszteni, meg talán egy kicsit egészségesebb és talán kicsit környezettudatosabb. Szóval neveljetek ti is padlizsánt, mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!